Hosszú idő után újra van esély arra, hogy a liberális politika visszakerüljön a parlamentbe. Ezt mondta Fodor Gábor a Liberális Remények, Liberális Esélyek című konferencián. A részleteket Kis Ferenc mondja el. Van liberális erő, van liberális párt Magyarországon. Erről beszélt bevezetőjében Fodor Gábor. A Magyar Liberális Párt elnöke szerint rengeteg politikai hibát követett el az SZDSZ, de mégis olyan értékeket képviselt Magyarországon, amelyek ma hiányoznak. Fodor Gábor ilyennek nevezte a sajtószabadságot, a kisebbségek a szólásszabadság védelmét. A politikus szerint a liberalizmus eszméjének mumussá válása nem az Orbán kormány alatt kezdődött, csak ekkor teljesedett ki. A politikus úgy fogalmazott, nem csak a jobb oldal, hanem a bal oldal felelőssége is a liberalizmus ellenesség kialakulása. Ugyanakkor azt mondta, nem a múlttal, hanem a jövővel kell foglalkozni, így azzal, hogy hosszú idő után a kormányváltó erőkkel közösen parlamenti képviselete lehet a liberálisoknak. Ez pedig Fodor Gábor szerint reményt ad arra, hogy a liberalizmus alapgondolata, a szabadságvágy ismét bekerüljön a közgondolkodásba. Mert mint mondta, 1848-ban is nagy volt a szegénység, de mégis első követelések között szerepelt, például a sajtószabadság.